amikor gyerek voltam, és még nem igazán tudtam, hogy hogyan működik a nyelv, akkor ez a gondolat megfogalmazódott többször a fejemben, hogy a Szenteste reggele, azt gondolván, hogy az estének az ellentétje a reggel, nem igazán értettem, hogy az idő vonatkozásában hogyan működik a nyelv, hogy az nem ellentétje, hanem egy korábbi fázis. Tehát csak azért, mert valami korábban történik, attól még nem ellentétes. Tehát, hogy amikor Szenteste napjának, Szenteste reggeléről van szó, akkor még nem csak azt mondjuk, hogy szent. Hiszen az este a reggelt kitörli. Ez volt a gyermeki logikám, és volt még néhány ilyen nyelvi tévedésem, amit egyszerűen csak nem értettem. Akkor aztán később nem foglalkoztam vele, és hát eddig tartott eljutni. Addig, hogy a két dolog az nem törli, nem érvényteleníti, nem egyensúlyozza, vagy neutralizálja, vagy közömbösíti egymást, bármit az este és a reggel. Jó reggelt kívánok! 2023. december 24-én ezzel az üzenettel a Harley Ford Roadról otthonom közelében. És már van, aki ilyenkor fut, pedig ritka fostalicska idő van. Szép napot mára mindenkinek, és sok türelmet a karácsony faragáshoz, halászlé főzéshez, az ajándékok átadásához, mindahhoz, amiben nekem ismét nem lehet részem, ami részben az én hibám is, de már jó ideje, nem csak az enyém. Még egyszer boldog karácsonyt azoknak, akik tudják, hogy mit jelent ez. Akik csak kívánják, azoknak pedig szép napot kívánok.